Mit szólnál, hogyha azt mondanám neked, hogy élt egy nő, egy teljesen átlagos családonya Texasban, aki felfedezett egy olyan titkot, amivel 50 éven keresztül egyetlen nyereményjátékot sem veszítette el? Jól hallottad, 50 éven keresztül csak nyert és nyert. Nem apró dolgokról beszélünk. Nyert vadonatúj autókat, luxus európai körutazásokat, milliókat készpénzben és teljes házberendezéseket. Gyakorlatilag mindent megnyert, amire csak rámutatott. Egy nap Helene átszólt a kerítésen a szomszédasszonyának. Képzeld, drágám, holnap fel fognak hívni, hogy megnyertem az $50,000 álomházat a világkiállításon. A szomszéd csak mosolygott, és magában azt gondolta: szegénykém, ennek teljesen elment az esze. 1,5 millió ember jelentkezett arra a házra, mennyi az esélye? Másnap délután 2 órakor Helene telefonja megcsörrent. A verseny szervezői voltak. Helene felvette a kagylót, és a világ legnagyobb nyugalmával csak ennyit mondott: már vártam a hívásukat. A szomszédnak leesett az álla. De Helene nem volt jós, nem volt látnok, és főleg nem volt mázlista. Ő egyszerűen feltörte a kódot. Egy olyan mentális kódot, amit az emberek 99%-a sosem fog megérteni. Ebben a videósorozatban bemutatom neked Helene Hetzel-t, a nyereményjáték királynőt, és ami még fontosabb, elkezdem felfedni a módszerét, amivel te is a saját kezedbe veheted a szerencsédet. Ugorjunk vissza az időben 1958-ba. Helene Hetzel egy teljesen hétköznapi életet élt. Nem volt különleges végzettsége, 3 gyereket nevelt, vezette a háztartást, és próbálták beosztani a férje fizetését. Semmi nem utalt arra, hogy hamarosan ő lesz Amerika legsikeresebb szerencsevadásza. Minden egy könyvvel kezdődött. A kezébe került Norman Vincent Peale híres műve, a pozitív gondolkodás hatalma. Egyetlen mondat ragadta meg a figyelmét, ami így szólt: bármit megkaphatsz, amit akarsz, feltéve, ha pontosan tudod, hogy mi az, és képes vagy úgy látni magad, mintha már a birtokodban lenne. Helene kíváncsi lett. Gondolta, tesz egy próbát. Megkérdezte a férjét: te mit szeretnél a legjobban? A férje épp az újságot olvasta, és rábökött egy Coca-Cola hirdetésre. Egy csónakmotort sorsoltak ki. A feladat annyi volt, hogy 25 szóban meg kellett írni, miért visznek kólát a horgászatokhoz. A vicc az egészben? Helene és a férje utálták a kólát. Sosem ittak. Helene bement a szobájába, leült, becsukta a szemét, és elkezdte elképzelni a férjét a csónakban. Látta az arcán a mosolyt, hallotta a motor berregését, a víz csobogását. Érezte a férje örömét. Olyan valóságos volt a fejében, mintha már ott lenne a tavon. Aztán kiment a konyhába, leírta a szlogent, feladta postán, és mondott egy mondatot, ami libabőrössé tesz. Kíváncsi vagyok, mikor értesítenek minket, hogy nyertünk. 2 héttel később a Coca-Cola képviselője telefonált. Megnyerték a motort. Innentől kezdve nem volt megállás. Ha a gyerekeknek bicikli kellett, Helene bement a szobájába, koncentrált, és nyertek bicikliket. Ha a padlóra új linoleum kellett, megnyerte. Aztán nagyban kezdett gondolkodni. Utazásokat akart. Nyert egy párizsi álomutazást a 40. születésnapjára. Nyert utat Velencébe, Disneylandbe, egy arizonai farmra. Az 1964-es New York-i világkiállításon kisorsoltak egy luxusházat, amit a nyertes által választott telken építettek fel bárhol Amerikában. 1,5 millió ember jelentkezett. Mit csinált Helene? Elutazott a kiállításra. Bejárta a mintaházat, kiválasztotta a bútorokat. Aztán hazament, és hónapokon át abban a tudatban élt, hogy a ház már az övé. Sőt, még azelőtt, hogy nyertek volna, a férjével elkészítették a ház tervrajzait, és elkezdtek telkeket nézegetni. Ezt nevezem én a vonzás törvénye mesterfokának. Helene Hetzel nem használt fekete mágiát, és nem volt milliómos, aki lefizette a zsűrit. Egy mentális technikát használt, amit ő SPEC módszernek nevezett el. Ez a 4 betű. SPEC, a kulcs mindenhez, amit elért. S, mint select, azaz kiválasztás. P, mint project, azaz kivetítés. E, mint expect, azaz elvárás. C, mint collect, azaz begyűjtés. A legtöbb ember ott rontja el, hogy csak álmodozik. Helene nem álmodozott. Ő virtuális valóságot teremtett az elméjében, és addig tartotta ott a fókuszt, amíg a fizikai valóság utol nem érte a gondolatait. Azt mondta, nincs olyan, hogy kudarc, csak késleltetett eredmény.
A következő részben megtanítom neked Helene Hetzel SPEC technikáját. Ha nem akarsz lemaradni a folytatásról, nyomj egy lájkot erre a videóra, és iratkozz fel a csatornára. Találkozunk a következő videóban.